Az előbb sokkal jobban ment, tehenem mondja. Kárítítjom, édes csúkom, mégis van egy fél pénzem. Na jöhet a következő kis állat. Gyere ide szívem, gyere. Kutya, ő egy kutya. Na, ahogy apuka csinálta, úgy fogunk mi is kutyát utánozni. Forduljatok meg, szem, hogy hívnak? Marina még nem akart elárulni nekünk, hogy ő a Marina. Úgyhogy kutyát veszünk a vásárban, és úgy csinálunk majd, hogy... Én elmentem a vásárba fél pénzzel, kutyát vettem a vásárba fél pénzzel. Kutyám mondja... Wow, wow, wow. Ez ilyen kis csivava volt. Vagy Yorkie. Na, hogy csinálnak a nagyobb kutyák? A Cane Corso, meg ezek a nagyon nagyok. Wow, wow, wow. Szuper! Kárítítjam, édes lyukom, mégis van egy fél pénzem.